Én tele vagyok kérdéssel, de a mi nézőink is, úgyhogy egy picit átadom nekik a terepet, jó? Halló? Halló? Jó estét kívánok! Arra szeretném kérni, egy picit halkítsa le a tévét, egy picit menjen messzebb, jó? Mert jó. Ön is hallja nyilván ezt a rémes hangot, amit mi is. Jó. De most nagyon. Parancsoljon! Jó estét kívánok! Én Gábor László vagyok, és a Tastárgyútól azt szeretném kérdezni, hogy rátette a kormányzárat az autóra, mert elképzelhető, hogy ellopják annélkül a gépkocsit. Gábor Lászlót ismersz? No? Nem ismerek Gábor Lászlót, de biztos, hogy egy ilyen biztosítási ügynökről van szó. Meg szeretném nyugtatni, hogy rátettem a kormányzát, de figyelik is az autót. Megnyugodott? Én kimaradtam ebből a beszélgetésből, egy szót nem értem. Miről van szó? És, a vasbe? Én sem értem. De ő te sem érted? Ja. Akkor ön avasson meg. Köszönöm, és elbúcsúzni neki, hogy éjszakát kívánom. Örülök, hogy te is így nézel. Jó. Halló? Jó estét kívánom! Jó estét kívánok! Most már összeadtam. Igen. Tasnádi úttól azt szeretném kérdezni, hogy Siófokon vajon mennyiért válna el a közélet tisztávátételét ilyen fizikai állásokon? Én azt se tudom, hogy a közélet nem tiszta Siófokon. De ha megkeresnek az irodánkba, Budapesten, Rákóczi út 28-ba, akkor szívesen állunk rendelkezésre. Minden cég információját és privát üzletembereknek a hátterét korrekt módon megdolgozzuk. Szívesen állunk a rendelkezésére. De hogy értette ezt, hogy ide jön néhány száz emberrel Tasnádi Péter, és kisöpri innen azokat, akik annak nem tetszenek? Vagy hogy? Végül is én arra gondoltam, hogy akinek ilyen tehetsége van, hogy székai úton, békés úton, fegyverten ilyen állapással tud élni, illetve hatni emberekkel, akkor talán meg kéne próbálni egy Siófokon, azt hiszem mind a közéletben, mind pedig az utcai életben el kellene végre valaki, aki megpróbálna ráhazni bizonyos rétegekre, akik itt árusítják a havat nyáron, és ezt a többiekre. Most ezt megpróbáltuk 3 évvel ezelőtt pont itt Siófokon, és le is jöttünk egy olyan 100-150 fővel, hogy rendet tegyünk, de akkor nem tetszett a hatóságnak, holott semmilyen agresszív vagy erőszakos cselekmény nem történt. Úgyhogy azóta pedig nem járunk Balaton környékére. Felhívásra vagy felkérésre bárhova ellátogatunk, de még egyszer ismétlem, hiába korrekt a szándékunk, általában a rendőrségnek nem tetszik a mi tevékenységünk, mert árnyékrendőrséget látnak vagy ellenfelet bennünk, és nem szívesen látottak vagyunk. Holott ti készek lennétek együttműködni a rendőrséggel? Hát olyan formában, hogy ha közbiztonságról van szó, vagy tehát én nem tudom, hogy jól értettem, tehát hogy... Tényleg, hogy magyarázza már meg, hogy mit szeretne Tasnádi úton? Tehát azt, hogy például azt a sorra gondol, ahol a rossz lányok járkálnak, vagy a szórakozó helyeknek a rendjét, fegyelmét megoldani, hát ez nem egy új keletű dolog, meg is lehetne tenni, de itt olyan érdekek találkoznak egymással, amiben nem biztos, hogy azok, akiknek hivatalos kötelessége ezt megoldani, örülne annak, hogy egy másik szer megoldja, mert esetleg elesik valamilyen juttatástól. Nem szívesen indikálnám Tasnádi urat, de olyan híreket hallottam, hogy ezek a bizonyos fokú érdekek részben az ön nevéhez is fűződnek. Most talán a legegyszerűbb az lenne, hogy ezt a Security volt ez a társaság 3 éve? Ez most is az. Most is az. Szemtanúja voltam olyan esetnek, amikor a Security a fa mögül nézte a verekedést, és nem is verekedés volt, ez verés. Lent a sétányon valahol, a messzi éjszakában, és több esetben fordult elő, hogy a Security emberek elfelejtkeztek arról, hogy ők tulajdonképpen pszichikai ráhatással szeretnének élni. Lehet, hogy ezért nem volt szimpatikus a rendőrség. Azt hogy érti, hogy elfeledkeztek erről? Mit csináltak? Szóbeszéd
helyett és pszichikai ráhatás helyett ilyen kézrátételen és fatestápolóval próbáltak rendet csinálni. Fatestápoló? Ez a baseball ütőt szokták úgy nevezni, tréfásra. Arra gondol? Szóval nem puszta kézzel. Uh-huh. De hát ez sem itt a járdán. Na most a kellemetlen az volt benne, hogy ezt elég sokan látták. Most ez tanulságul talán érdekes, hogy ez emberekben olyan nyomot hagyhat, hogy ha elhangzik az a név, hogy Tasnádi, akkor többen megrettennek. Van ennek valami már alapja akkor, amikor valaki csak pszichikai ráhatással dolgozik? Ja, most ennek semmi alapja nincs, amit elmondott, mert ilyen biztos nem volt, hogy a én munkatársaim verekedtek Siófokon látványosan a rendőrség szeme láttára, vagy, hát vagy esetleg szemetúnyásával. Biztos, hogy nem verekedtek, úgyhogy valakivel összetévesz, biztos. Lehet, végül is sötét éjszaka volt. Uram, nagyon szépen köszönöm a telefon. Én is köszönöm. Viszontlátásra. Gondolom fognak majd telefonálni nézők. Egy kicsit még térjünk vissza a börtön évre, jó? Tehát bekerültél a börtönbe, különböző jogcímeken, ugye? Újra és újra meghosszabbították a fogvatartásodat. Ott nem volt pénzed, ott nem voltak ott a testőreid, ott magad voltál. Vagy igen. Nem? Hát nem tudom, hogy gondolod, de hát soha nem voltam egyedül, mindig valamilyen környezetben voltam, tehát vagy voltak társak, zárkatársak, vagy ott voltak maguk az őrök. Én egy ilyen Monte Cristo meg Stendhalon nevelkedett ember vagyok, tehát én úgy gondolom, hogy bekerültél a börtönbe, és ott meg kellett harcolnod magadnak. Nekem nem kellett semmiért megharcolni. Neked nem? Nem kellett. Neked miért nem? Hát egyrészt azért nem kellett megharcolni, mert a börtönben lévő elítéltek, vagy fogvatartottak, vagy előzetes fogvatartottak is olvastak újságot, televíziót néztek, rádiót hallgattak, és olyan sok információt kaptak, hogy én vagyok a szervezet alvilág vezetője, hogy ez egy tiszteletet parancsolt. Senkinek nem jutott eszébe, hogy esetleg te fogod pucolni a cipőjét? Hát ilyen nem jutott eszébe. Nem. Jelentkeztek többen, hogy ők pucolják az én cipőmet, de olyan nem te volt. Elfogadtad? Nem fogadtam el, hát én nekem először nem is volt cipőm, amit pucolni kellett volna. Nem mezitláb jártál? Nem, hát egy tornacipőben. Hát ott azért nem egy olyan higiénikus környezet van, hogy ott elegánsan lehet közlekedni. Én mindig egy tornacipőbe és joggingba jártam, úgyhogy erről nem volt szó. De mondom, ezeket a börtönharcokat, ezt nem kellett megvívnom az ételér, vagy... De láttad magad körül? Barancsos? Láttad magad körül? Láttam, persze, hát láttam, hogy mik történnek. Mik? Hát mindenféle, hát voltak erőszakok, elvették a ruháját egyes embereknek, a értékeit, óráját, televízióját, szóval sok mindent elvettek. Most csak úgy elképzelem a pillanatot, hogy bekerül egy olyan ember, mint te, aki a legjobbhoz van hozzászokva, a legtisztábbhoz, a legszebb nőkhöz, tehát mindenből a leghez. Bekerül a mocsárba, a igen. Kozba, a bűzbe. Igen. Ezt hogy viseltette? A bűzt hogy viseltette? Nagyon rosszul, azt mondom. Hát ez volt, ez pedig a rendőrségnek volt a pszichikai kényszere végül is, és ez egy zsarolás a részükről, hogy nem voltak bizonyítékok a kezébe, gondolták, hogy így majd megtörnek, ha elválasztanak a külvilágtól, a szerelemtől, a partneromtól, akit szeretek, és a környezetemtől. Gondolom, ők is úgy gondolták, hogyha minél több retorziót alkalmaznak, akkor majd meg fogok törni. Hát hónapokig például nem szóltak hozzám. Nyilván ez is taktika volt a részükről, mert egy bezárt környezetben várod mindig azt, hogy valahogy kinyíljon az ajtó, és nem nyílik ki, és napokig nem nyílik ki, hetekig nem nyílik ki, és ott borzasztóan lassan telik az idő. Szóval rosszul lehet megszokni. Nem lehet megszokni. Én úgy tudom, gondolom jól tudom, hogy aki tartotta benned a lelket, az egy nő volt. Így igaz. Aki később a feleséged lett. Így van. És őt úgy hívják, hogy Marja Judit. És most megkérem, hogy üljön ide közénk. Jó? Judit. Tegeződjünk, magázódjunk. Jó, foglalj helyet. Arra kérlek, hogy ott van az a kis mikrofon, ott a jobb kezednél, ott lent, és azt valahova csíptest fel a ruhádra, jó? Azt hiszem, hogy fog sikerülni. Talán arra a fehér blúzra, mert a rózsaszínről inkább leesik. Jó lesz így? Hát talán jó lesz.
továbbra is kérdezhetek bármit? Bármit. Amikor a börtönbe bekerültél, akkor mióta ismertétek egymást? Akkor 2 hónapja ismertük egymást. Milyen volt közöttek a viszony? Nagyon jó. De szerelem? Szerelem. Igazi, volt. Nagy, komoly szerelem életre halára? Hát akkor még nem volt, az inkább a börtön segített hozzá. Igen? Igen. Hogyan értesültél arról, hogy Péter börtönben van? Hát engem is elvittek a kommandósok, bevittek a rendőrségre. Ott voltál az irodában? Én egy kicsit, én moziba voltam, és pont egy maffiás filmet néztem. Na, mit? Meg. A Dermesztő szenvedély, a Richard Gere. Uh-huh. Szóval egy ilyen maffiás film volt, és én megérkeztem az irodába, és akkor egyszer csak azt láttam, akkor már a Pétert elvitték, de azt láttam, hogy jönnek le az emeletről ilyen csukjás emberek, ilyen nagy gépfegyverekkel. Hát gondoltam, hogy az irodából jönnek, de hát kíváncsi voltam, hogy mi történik, úgyhogy felmentem. Mikor megérkeztem, akkor engem is megmotoztak, megnézték a táskámat, hogy nincsen nálam fegyver. És volt? Nem. Fegyver nélkül jársz moziban. Igen. És aztán engem is bevittek a rendőrségre, és rögtön kihallgattak. És mit nagyon kérdezte? Rafinált kérdéseket tettek fel, hogy úgy például mi? Tudok-e, hogy a Péter valamilyen bűncselekményt követett el. Így, hogy tudod-e, így. Hogy bűncselekményt követett? Igen. Semmit nem kérdeztek részletesen, csak ennyit, megmondtam, hogy nem tudok róla. Vajon milyen válaszra számítottak? Ezekről a képekről mit tudsz mondani? Hát... Én 14 éves korom óta fotomodell vagyok, voltam. Hát nem. Nem, 22 éves koromig, és akkor hagytam abba. És ezek a régi hajaimmal, a régi képeim. A régi hajaiddal. Igen, mindenhol máshogy. De most vagy a legszebb, azt tudod. Hát, köszönöm szépen. Azt megfigyeltem Péter. Egyébként, hogy amikor leültél Péter mellé, akkor elég nagy a hely a kanapén, tehát hogy egészen szorosan mellé ültél. Ez a televíziónak szól, vagy? Nem. Nem? Ez nem. Péternek szól. Igen. Na most akkor ilyen szellemes kérdéseket tettek fel a rendőrök, hogy tudsz-e bűncselekményről, és utána mi történt? Hazaengedtek. Akkor hazamentem, ott házkutatás volt. Éppen 2 hete költöztünk az új lakásba, és hát döbbente láttam, hogy az összes könyv le van pakolva, szét van durva a lakás. Hát ahogy az a krimikbe is van. Úgy volt, de úgy volt, hogy még föl se ébredtem. Ugye hát először bevisznek a kommandósok, utána hazamegyek, akkor ott házkutatás van, hát... Soha életemben ilyet nem láttam, csak a tévébe. Már érdemes volt akkor Péterrel találkozni. Igen, utána akkor még éjszaka visszamentem az Aradi utcába, és vittem a Péternek a tornacipőt, a tréninget. Azt a bizonyos tornacipőt, hát amit nem váltás. Kellett pucolni. Azt kellett, nem mostuk. Nem, hát mostuk, én mostam. Aztán 7 hónapig minden nap kapott ebédet. Mit? Te főzted? Igen, én főztem minden minket reggel. Neki? Mindent. Mindent. Akkor főztél életedben először? Nem, nagyon jól főzök. Igen? Nem. Szoktam főzni. És minden nap vittél neki ebédet? Igen, volt egy ilyen piros ételhordom, volt leves, volt főtétel, és minden nap mentem a rendőrségre, és vittem neki. És be is minden engedtek másnap, minden nap? Minden másnap, bocsánat. Uh-huh. Minden másnap lehetett. Nem engedtek be, csak oda vittem az ételt, átadtam az őrnek, bevitte, és utána kihozta az üreset. Most mondok valami undokságot, jó? Hát, ha megbántalak vele benneteket. Ugye itt kibontakozik két irodalmi hasonlat, egy Berend Iván portréja, szóval kibontakozik egy hősé egyrésztről, egy hős szerelmesé, egy csodálatos szerelem portréja, miközben a te életed hát csupa olyasmi, amitől az átlagember tart, amitől az átlagember fél, amit az átlagember többnyire el is ítél. Nem így van? Nem tudom. Valóban nem? Hát én nem tudom, hogy az átlagember elítél, vagy tart, vagy fél. Én azt tudom, hogy azok az emberek, akiknek problémájuk van, azok megkeresnek, amikor szükség van rá. Ez olyan, mint az orvos egyébként, valóban így van. Nagyon érdekes a paleta annak, hogy kik keresnek meg. Parlamenti képviselők, pártvezetők, és tehát mindenféle. Kerestek meg? Hogyne. Melyik pártvezetője? Hát most hagyd ne mondjak neveket. Miért ne? Hát mert nem publikus, ők sem tárták nyilvánosság elé. A lényeg az, hogy tudják egymás között, hogy amikor nagy probléma van, akkor hozzánk kell jönni. De milyen problémával jött hozzád mondjuk pártvezető? Volt egy olyan anyagi probléma, amit nem tudtak elintézni, vagy
nem rendőrségi úton akarták elintézni, mert az hosszadalmas. Parlamenti párt volt, legalább ennyit mondj meg. Parlamenti párt, igen. Tehát a hat parlamenti párt egyikinek vezetője fölhívott téged telefonon. Nem a első vezetője. Második vezetője? Hát ott a első három között. Ismert ember, televízióban sokszor van, parlamenti képviselő. Úgyse fogod kitalálni, csak mondom, hogy nem egy, több is volt. Több ilyen eset. Hát akkor te biztonságban vagy. Én miért vagyok biztonságban? Hát hogyha nem tudom, hogy ellenzéki vagy kormánypárt vezető volt-e, de hogyha parlamenti pártok vezetői, ismert politikusok keresnek téged, dolgoztatnak igen. veled, hát akkor te annyi mindent tudsz, hogy te egy életre biztonságban vagy, nem? Hát vagy nem vagyok biztonságban. Mert? Hát aki sokat tud, az vagy biztonságban van, vagy nincs. Tehát ez a két esetőség. Ez milyen igaz? Van egy nézői telefon, meghallgatjuk, jó? Halló? Halló? Jó estét kívánok! Jó estét kívánok! Hallanak engem? Nagyon jó. Jó, Zoltán vagyok. Én azt szeretném megkérdezni az úton, hogy ez a tevékenység, amit ők végeznek, az a pszichikai félefajta ráhatás, ez országos méretekben is működik, vagy csak bizonyos helyi városokban, körzetekben, üzletekben? Nem, országosan keresnek meg minket, és valóban, és most a humort és a viccet azt tegyük félre, tényleg van jelentősége a pszichikai ráhatásnak, habár az is bűncselekmény. Ha pszichikailag fenyeget valaki valakit, vagy esetleg egy társaság, az mindenféleképpen bűncselekmény, de ha értelmesen elmondja, mondjuk a megbízott, tehát a mi cégünk képviselője az adósnak, hogy miről van szó, és, de ezt valóban ezt úgy értsék, hogy ezt el kell mondani, hogy milyen törvényi kitételei vannak annak, ha nem fizeti ki az adósságát, vagy milyen egyéb olyan retorziókat lehet alkalmazni vele szembe, és ezt törvényesen gondolom, tehát nem törvénytelenre, most nem ez a, nem tudom micsoda, baseballütős téma, akkor lehet hatni az emberekre, és általában szívesebben veszik az adósok, hogyha nem a hitelező keresi, hanem egy köztes személy, vagy egy köztes cég, pláne egy olyan cég, aki országosan ismert. Tehát azt többször megfigyeltük, hogyha azért mi jelentkezünk be, az első reagálása az, hogy vagy nagyon szívesen tárgyalnak velünk, és eredményt érünk el, vagy fölhívják azonnal a rendőrséget, és följelentést tesznek ismételten ellenünk. De hát ezt hozzászoktunk már. Hányszor jelentettek már föl bennetek? Rengetegszer. Mondj egy számot. Nem tudom. 200. Nem tudom. 200-szor jelentettek fel a rendőrséget? Nem tudom megmondani. Azt tudom, hogy még egyetlen egyszer sem ítéltek el, se engem, se a környezetemben lévő személyeket, és akkor itt el kell, hogy mondjam, hogy ha ennyire rettegnek attól, amit mi teszünk, vagy én teszek, én büntetlen előletű magyar állampolgár vagyok ma is, és én azt hiszem, hogy nem is szabadott volna a sajtónak és a médiáknak a nevemet leírni, vagy egyáltalán riportokat készíteni arról, hogy én milyen tevékenységekkel vagyok gyanúsítva, mert mindaddig, amíg a Magyar Köztársaság Bírósága nem mondja ki a jogerős ítéletet valakiről, hogy az bűnös, addig azt ártatlannak kell tekinteni. Itt a legfőbb probléma az Magyarországon, hogy még mindig a szocializmusban megszokott és jól bevált bűnösség elvét alkalmazza a rendőrség is. Tehát főleg a hatóságra gondolok, az ügyészség szinte minden további nélkül meghosszabbítja a rendőrség kérésére a fogvatartásokat, de számtalan olyan esetről tudok, és hallok, és olvastam ma is, vagy tegnap a Kurírba, hogy megszüntették valakinek az előzetes fogvatartását 5-6 hónap után, mert végül a bíróság nem találta megfelelőnek, hogy fogvatartsák. Nálam ugyanez volt, hogy 13 hónap után szüntették meg. Uram, köszönjük szépen, hogy telefonált. Van egy másik telefonálunk is. Halló. Igen, itt vagyunk. Jó estét kívánok. Kérdezni szeretném Tasnádi úrtól, hogy mi a véleménye, MASZEK végrehajtók elég hatékonyan tudnak működni? Szó volt arról, hogy lesznek a könyvébe, úgy olvastam. Igen, január 1-től úgy hívják ezt hivatalosan, hogy önálló jogállású végrehajtók igen. vannak, akik korábban ide-oda tartoztak. Most abból élnek, hogy végrehajtanak, annyit keresnek, amennyit végrehajtanak. Tehát ilyen terminátorként működnek, ugye a kérdés erre vonatkozott. Több példa van arra, egyébként január 1-től a jogszabály biztosítja a magánvégrehajtást, de ez azt hiszem március-áprilisba
kezdődött csak el, mert abban a három hónapban nem is volt állami végrehajtás és magánvégrehajtás sem. Több példa van arra, hogy a magánvégrehajtók összeállnak ilyen személyes vagyonvédő csoportosulásokkal, és közösen karöltve hajtanak végre. Ez a legsikeresebb egyébként, és azt azért el kell mondanom megnyugtatásképpen a nézőknek, hogy nem kell félni attól, hogy valamilyen szabad csapatok fognak most rájuk törni, hiszen a törvény, a rendőrség, tehát a hatóságok és a parlament is azon törekszik, hogy egy új törvényt hozzon létre, és most a Kunce Gábor belügyminiszter aláírt egy új törvényjavaslatot, amit épp a parlament elé fognak vinni, és a parlament fogja megszavazni. És pontosan ezekről a vagyonvédő cégekről van szó ebben a javaslatban, hogy ezeknek a vagyonvédő cégeknek a vezetőit különböző szakmai tudáshoz és feltételekhez köti. Szóval ez biztonságot fog jelenteni a lakosságnak is, hogy nem erős embereknek a csoportosulása erőszak alapján fogja esetleg végrehajtani a jogosnak vélt követelést, hanem valóban egy komoly rendőri múlttal, jogi diplomával, jogi képzettséggel rendelkező személyek vezethetnek. Uram, nagyon szépen köszönjük, hogy telefonált. Van még telefonál, rögtön meg is hallgatjuk, csak hadd kérdezek valamit.